Na, hello, sziasztok, kellemes estét kívánok mindenkinek, megint itt vagyok, elnézést. Folytatni fogjuk a Thaumaturge-öt. Én ott hagytam abba, hogy kinyírtam ezt a mögöttem lévő szörnyikét, aminek most hirtelen nem jut eszembe a neve, és tulajdonképpen mellénk állt, és be is töltöm közben itt a mentést, míg pofázok. Na szóval, itt vagyunk, és küldenem kell egy e-mailt, gondolom a testvéremnek, és úgy látom, hogy van egy képességi pontunk is, amit ki lehet osztani. És akkor Rasputin segítségének köszönhetően helyreáll a köteléked. És akkor itt van Bukovacs. Nem tudom, hogy őt akkor hogy lehet itt használni. Sok embernek a hibáit. De mit? Meg hogy? Van egy megszerzett hiba, Melmencia, Veznái volt az egyszerű parasztlány, aki megölte apját. Bukovacs. Aha, akkor a hiba a Bukovacs. Jó. Itt tudnánk itt kiosztani valamiket. Nem enged nekem itt olyan sok mindent csinálni. Tökéletes hatékonyság, de mire? Biztos? És most nem látom, hogy de tudok egyet adni. Szerencse esély 60%-kal nő. Gondolat tolvaj. Csökkenti a fókusz tovább 1 ponttal. Akció-reakció. Aha. Fejlesztünk egy akció-reakciót. Aztán majd fejlesztjük a többit. Itt a Bukovácsot tudnám még. De ő még nincs velem. Ott majd azt a részét fogjuk fejleszteni. A lényeg az, hogy küldenünk kell egy SMS-t gondolom, a testvéremnek. Úgyhogy beszélgetünk is vele. I wanted to send 2 telegrams, one to Warsaw and one to Paris. Egyet Párizsba, meg egyet Varsóba fogunk küldeni. I was meant to send for you when the driver came to get the mail. Ezből kaptunk valamit. My condolences about your father. Meghalt a fater. Úgy látom, a szemünk most már az elég jó rendbe jött, már nem az a vertveres. Do you still want to send something? Még mindig akarsz küzdeni valamit? Vagy küldeni valamit? Na, meghalt a fater. Did you come to say goodbye to me? More like to share my fear. Your condition yesterday, after the fight with that Bukovac, it troubled me. I don't think my treatments are having a long-lasting effect. And you don't look the best. Do you feel all right? Azt mondja, nem nézek jól. I've just heard that my father is dead. My condolences. After your treatment, when I was hallucinating, I saw him. I heard his voice for the first time in years. I'm sure it was him. A strange feeling. Maybe he came to say goodbye. Maybe it was his last chance to speak to you. A prophecy. I hope not. What do you intend to do now? Hello, Csabikám, csácsá, hello, batya.
Menni I kell have to Varsóba. bury my father in Warsaw. What about you? Thanks to you, I don't think I have anything else to do here. I had a little time to think about what I saw in your mind. Tell me, Victor, have you ever seen a human skull cracked open on the cobblestones? Macskakölke feltört koponyát? No még nem. I haven't. I have. The skull of Franz Ferdinand himself, with his brain Franz Ferdinand spilling agya out a onto the járdát sidewalk. ömlött. I also saw the white steps in Odessa running with blood. A battlefield blanketed in lethal fog, with faceless beings emerging from it. This hasn't happened yet, but I saw it as clearly as I see you now. Thanks to you, I know that I can stop it. I know that I am part of history. Látomása volt and I can Rasputinnak, change it. és azt akarja, hogy megállítsuk Even ezt at the a cost of scorn, contempt, or my life. király ölést. You promised me a favor, so Warsaw sounds perfect. És akkor úgy néz ki, hogy el is jön velem Varsóba. Közben megjött a vonat. Na de siessünk, mert a vonat nem vár. Elindult már. De ha elindul a vonat, a szívem majdnem megszakad. Oh! És gyerekek, még csak most kezdődik a játék. Ez van. Ez még csak ilyen kis limi-lomi, sityi-sutyi volt. Száradnak a tangabugik, szárító kötelet. Egy kicsit darabos a kép, tehát kialakul az. Itt vagyunk valahol. Nem tudjuk, hogy hol. Itt valami szellem járt a szarságban. Aha. Ezt most vagy álmodtam, vagy gondoltam, vagy valami van, nem tudom. Warszawa! Álmodtuk. Warsaw! Warsaw! Megérkeztünk Varsóba. Time to wake up. It's clouding over. The weather is like my mood. Aside from the circumstances of the funeral bringing you back, you hadn't thought of ever returning here? Nem gondoltunk arra, hogy valaha visszatérjünk ide. Mondja meg, ilyen körülményekkel olvassa fel neki, mit írnak az újságok Varsóról. Olvassuk The fel, only bazd meg. person I consider close is my sister, but Varsovians? Let's see. Workers are striking. They want to take advantage of the A Tsar's munkások visit to sztrájkolnak. Warsaw. The protests are being violently suppressed. Last week, around a dozen people were Tüntetéseket killed. erőszakkal folytják el. Polish Socialist Party Van baj militants Varsóba. attacked a train. They stole money, bonds, and explosive materials. They're also suspected of robbing a transport of Dutch pommy. The socialists in Warsaw must look pretty sharp then. Further along, we've got murders, muggings, and poverty. The newspapers feed on Gyilkosságok, sensation. rablások és szegénység. Remember that Röviden in ez. darkness, even a small spark can be seen clearly. Even I can feel hope from all the people riding with us. Can't you? Elmegyünk neki, mit Even without my érzünk az powers, I can utasokban. tell that hope is bringing people here from all three partitions. Miners, steelworkers, governors, maids, speculators, thieves. I've forgotten to read a few of our fellow passengers' positions, and I know that hope can have many faces. Will you share that knowledge with me?
There's a terrified woman riding with us. She's either running away or in hiding. I think that gentleman is smuggling something, because excitement is all mixed up with guilt inside him. And this dandy, he's going whoring. Kurválkodni megy. Ki a fasz megy kurválkodni? Mutasd csak meg. It's never to neglect the horse. Kezd megint Warsaw, bepirosodni end a of the szalon. line. Welcome to Warszawa. I think the time's come to ask where you plan to stay. I'll let you know when I come up with something. Megint fáradt vagyok, bazd meg. Fatal error van, gyerekek. Nem tudom, ez a játék nekem nem szereti a témát. Kilépünk. Jó, sehol nem lépünk. Fatal error van. Fatális hiba történt, úgyhogy ezt újra be kell, hogy töltsem. Ez van. Elnézést. Valamiért fatális hiba van. Már múltkor is kifagyott nekem. Nem baj, elindítjuk, betöltjük. Folytatás. A demo már kezdett reszketni, meg minden baj volt, mert gondoltam, hogy lesz valami amúgy. És ezt most még egyszer el kell játszanom? Az kurva jó. Ugye nem volt mentés, mert nem érkeztünk meg Varsóba. I wanted to send 2 telegrams. Hát én ezt most elnyomom, gyerekek, mert ezt már megnéztük. Jó. Oké. Ezt is el fogjuk nyomni meg. Ezt is, meg ezt is, meg ezt is. Just a minute. Megyünk a temetésre, igen. You promised me a favor, so Jó. Warsaw sounds perfect. Menjünk vonatozni, aztán majd azt is el fogjuk nyomni a picsába. Warsaw. Last stop. Ezt is. Igen. Na, szóval itt vagyunk most már Varsóba, a vasútállomáson, remélem most már nem fog kifagyni. És akkor el kell mennünk a temetőbe, a faternak a temetésére. Ide le kell mennünk a aluljáróba. Varsói város rendőrfőnök ezután tájékoztatja között, hogy felelősségek a ő felsége látogatásával ősen rendbontók csoportjait fogja. A rendőrök már itten csinálnak mindent. Hopp, van 2 pontom. Na akkor ezt a izének fogjuk adni, mert ugye nekem már ő megvan. És hogy őt is be tudjuk hozni a képbe, ezért ide adunk egy fejlesztéspontot, meg ide. És akkor őt még nem tudjuk. De még mindig kéne egy fejlesztési pont. Az öreg, hogy horkol, még ide hallom, bazd meg. Itt is van valami újság. Mikor az a szám február önök kezébe kerül, Varsó ősi város a legelőkelőbb vendégeket fogadja. Hát igen, jön a király. Ez van. Azért jó ezeket az újságokat elolvasni, mert kapunk 2 TP-t. Tapasztalati pontokat. 11 órás munkanapok megölnek minket, kövessük a német és angol gyárak munkáknak példáját. Hát szervezik itt az ellenállást, ugye?
is van valami. Az épület összeomlásában többen meghaltak. Szuszki elismert varsói vállalkozó. Úgy tűnik, hogy senki nem tudja. Jó. Elég jó adogatja az XP-t ezek a szarok. Ezt is elolvassuk. Húslevél. Itt kaja van. Mondom, körbenézek, meg kicsit bezoomolunk, hogy jobban lássuk a ficekót. Erre nincs valami olvasmány még? Még itt van valami. Ellenes Thaumaturge, ellenes. Hogy a Thaumaturge-től. Tőlünk kell óvakodni? Heti magazin. Ma kihirdették az augusztus 28-i legfelsőbb utasítás Varsó főkormányzóját, a varsói katonai körzet parancsnokát, Maximovics eddig feladatai alól megtartják a főadjutáns címet. Jó. Ma majdnem kijött még egy fél szintlépésem tapasztalati pontokból, csak az, hogy itt olvasgattam. A város, amely nem felejt, ez az első felvonás. Why such a crowd? Miért van ekkora tömeg? The circus has come to town. A cirkusz a városba érkezik. These are troubled times. Nyugtaidők járnak, testvérek fordulnak testvérek ellen. Russia has had enough bloodshed. The Az Romanov violence cár, must bazd meg. stop. Orosz. When socialists attempt to divide Russia and her subject nations, to dent the sword that smote the enemy at Grunwald, this demands my decisive action. Thus, by my grace, I hereby appoint as Governor General of Warsaw Georgi Antonovich Skowon. Kinevezi kormányzónak ezt a bajuszos faszkalapot. Kérdezd meg őt Skallonról, megkérdezzük a nőt. I see you ain't from here. That swine keeps a photo album of all the folks he's had shot at the Citadel. Before and after execution. A rohadék fényképeket csinálnak kivégzésekről. Warszawa! The time for leniency and indulgence is over. From the moment this office is bestowed on me, no forces hostile to the subjects of Greater Russia will have any further right to exist. None! Whether it be brutal socialist subversives, communists, Jews, or other satanic provocators. He sure knows how to unite a crowd. Pardon me. Are you Polish? Lengyel vagyok, anya. I feel Polish. My name is Victor. Wanda. Vanda, a kis This szeplős. is Russia here. Like it or not. Warszawa. Время terrora закончилось. Az egy vérbeli köcsög látszik rajta. My first decision as Governor General of Warsaw. Arrestować. A fasz lesz itt. Great heroes and their sense of Nagyszerű timing. hősök és az Of course, now they're the idősök, first persze ones most in the ők az fight. elsők a harcban. Samoobladanie, Polyaki. Hólják ki. Azt a lázadót akarjuk, a nagy szájú. Damn. Valami leesett. Mi történik? Be a gentleman. Please kneel and tie my Térjen le shoe. és kösse meg a cipőmet. A csaj be van
Be van szarva. I Térdre didn't dare vagyunk. suggest it myself. Mit ejtette? Can I ask you a tiny favor? The Russians can't find out about this. The military is just looking for an excuse to suppress the crowd, and these workers are dreaming of thrashing a Russian gendarme. Nem tudtuk, hogy mit ejtette. Either one of you confesses to disturbing the peace, or всех забирай. We'll take you all in. You can't handle all of us. Can you get us out of here? Kérdezzük meg, hogy mit I javasol. think I'm open to any kind of suggestion. With a book like that, I'd find out what would convince one of these bastards to let us go. Or I'd take on that self-appointed leader of the proletariat. Interesting strategy. Ki Who ő? are you, really? A damsel in distress. Egy bajba jutott Those kislány, don't aki usually szeplős. hide ammunition in their stockings. Lőszer Can I volt a explain it to you harisnyába. another time? Mondd, hogy átadhattad volna. For instance, I could disclose to a soldier that you came here with ammunition under your skirt. Maybe we should see who they believe. A respected lady of Warsaw, or a Csak common megpróbáltam, de úgy nem magician akarom who just bekötni. 100 years ago would have been burned at the stake. Well, since you asked so nicely, I'm going Elmegyünk to take a akkor. look around. Most nem engednek el, ez ki? Do you think That's it's a a- good idea to stir people up and send them to face bullets and bayonets? What do you want then? My whole life on my knees? Kissing Ruski's ass? Kérdezzük, hogy Do you akar-e realize blood vérontást. is about to be spilled? And that it might be mine? Fuck off! Jó. Én az oroszokat nem nagyon csiptem sose, úgyhogy Pardon me, gentlemen. The crowd has én ezeknek received the beszólni. order. For Szerintem. now, zero response. We'll give them a moment to arrest them all, book them, interrogate them. Gospodi will be home in November. Gentlemen, please forgive me. Maybe there's a faster way to get this situation resolved. Back off, Polyak, or we'll start shooting. Paniatno? Skrom! Dawaj. Valami továbbra is elkerül a figyelmedet. Folytasd a keresést. Hívja fel a vezeték nevét. Hergeljük a rendőröket! One of these Polish dogs is putting it about that your mother's a floozy who never says no to anybody. Az anyád egy ribancolt, aki soha nem mondott nemet senkinek. Jó beszóltam a köcsögnek. Ez az, bunyó lesz. Állítsuk be, amit be kell, nem tudom, mit tudok beállítani, de... Brutalitás. De hova tudom tenni? Betettem oda brutalitást. Tökéletes hatékonyság. Az ellenség minden támadása lehető legnagyobb sebzést okozza. Hát nem tudom. Ja, hogy azt kell rátenni? Rá tudom tenni? Akkor meg nem értem. Szerencse. Beléjük tudom rakni. Gondolattolvaj. Szerencsejáték. Ezt berakjuk ide.
Agyrázkódás. Az agyrázkódásba is lehet rakni valamit? Lehet bizony. Mi az, hogy relaxáció, az mit csinál? Visszaad 3 fókuszpontot, az jó. Oké. Na, kezdjük a harcot. A köcsög zsarukkal. Önmagad vagy egy szalutor kiválasztásával. Elnéző megtekinteted a saját és a szalutor képességeit, ez segít megtervezni a támadásokat. Hát, meglátjuk. Egy másik szalutor megidézése. Bármikor megnéz egy másik üdvözlőt a szalutorok képei körül. Aha, értem. Adhatunk neki parancsot. Nem. Így tudunk neki adni parancsot. Így. Átmegyünk erre. Ennek pedig egy régi sebet fogunk adni. Ennek lehúzzuk a izéjét. A kedvét innen. Aha. Jó. Mi történt? Megbaszott valaki? Meg. Káprázatos találat. Nyomassunk rá egy ilyet. Tudok választani izét. De hogy ki adja neki? Ő adja neki. Nem tudom, hogy kikivel van. Mit csináltam? Nem tudom. Kenyet. Ez is jó. Ennek is levesszük a izéjét. Mínusz 4. Oké. Véres vezeklés lesz itt. Agyomros beszaladt. A köcsög rendőrnek. Bazd meg, az 10 vert rám, bazd meg. Meg fognak ölni. Szerintem itt én megpusztulok. Hol van az a... És most fog megdögleni. Nem, még ezt kibírtam. De viszont az nem döglött meg, rohadjon meg. Ja, hogy itt mások a cuccok, bazd meg. Aha, na akkor erre küldünk egy ilyen témát. Aha. Ott az meg is feküdt. Megkapja akár minden kör végén. Tervezett támadást adunk neki. Bazd meg, itt szerintem még egyet kapok, aztán szavasz lesz. Bazd meg, ez megszívta a nyakát. És meggyomroztam. Elméletileg, ha ezt ráütöm, akkor megkapja magáét. De így nem. Így nem, hogy ők ezt a meccset. Betöltjük. Nem nagyon látom még ezt a harcrendszertárt, de jó lesz az. Alul nézd a szintet. Aha. Oké, batya.
Ezt a nyomorultat kéne megbaszni. Mindenek előtt. Annak kardja van. Ez jó volt, ez 12-t sebzett. Csak 5-öt. Amúgy meg is támadott a faszopó, vagyis na, meg is sebzett úgy, hogy elszérültem. Jó nagyot rám itt azzal a gumibottal basszam meg a szája. Akkor kéne nekem egy olyan, eltávolít minden negatív szart, mert most vérzek is, vagy mi a faszom van velem. Kurva nyádat, már mindjárt nincs életem megint. Volt nekem egy olyan képesség, ahol tudtam életpontokat visszaszerezni. Akkor ezt fogjuk. Ezt meg elbasztam. Héha. Adjak két parancsot. Nyomjunk rá egy ilyet. Elterelés. Visszaállítja a fókuszpontokat, de nekem élet kéne bazni. Szerintem sebződni is fogok. 18-21-et, ez se fogja kiírni. Kurva nyádat. Ez 11. Mint egyet. Á, de még 10-et üt rám, jó ember, 10-et. Nem vágom, hogy mi van itt. Betöltjük. Ezt ki kell tapasztalni itt a harcrendszert, mert ezt most nem nagyon értem, hogy mi van. De most nem is jó mentést töltöttem meg hozzá. De. Kezdjük a harcot mindenféleképpen. Jó. Azt mondja, hogy magasabb rangú, amúgy a botos. Akkor a botos kéne nekem ölni legelsőnek. Na várjunk. Azt mondja. Hogy is van ez, azt mondja. Így. Átváltuk erre. Ez a végzet, ez minél alacsonyabb az ellenség életpontok, annál gyorsabb a képesség sebessége. Adjunk neki egy ilyet. Aztán. Régi seb. Meg a hahotát megdörzsölök. Oké. Csinálunk neki egy ilyet. Ez hadd vágjon egyet, ez engem annyira nem érdekel, az kurva nagyot nem sebez. És most bement a gyomros. És ez most egyből lefeküdt. Ez így jó volt. Okés. Na most. Visszaállítja a fókuszomat. Ez. Azt még hagyjuk is.
Bevereknek egy gyors támadás. Ó, kapsz egy ilyet, aztán feküdj le a faszomba. Oké. Az ellenségeknek lehet egy vonás, amely immunissá teszi őket a támadásra. Jellemvonás a különböző dimenziókhoz, és lehetnek képtelen. A pazd meg, hát ez beadott még itt egy fegyverest? Nem kell egy olyan, amivel életet tudok szopni magamba. Ez meg lövöldözni is fog. Hogy tudok váltani? Így. Életpontokat kéne belőle kiszednem. Basz meg, alig sebzi. Kurva nyádat. Nem kaptam vissza életet? Hát ez meg fog ölni, bazd meg. Bukováccsal kell, hogy menjek. Meglőttem, öcsém. Na de ő is. Összeestem, mint a szar. Ellenfél élete alatt látod, mennyit sebez. Aha. Igen, azt látom. Arra rájöttem. Csak arra nem számoltam, hogy itt lesz még egy menet ezekkel. Hogy még bejön egy fegyveres is. Az életvisszatöltés nem tudom azt hogy kell. De ki fogjuk deríteni. Bukováccsal kellett volna mennem elsőnek, és meg tudtam volna azt a faszládát. Át kell váltanunk a Bukovácsra. A lengyel szőnyre. Jó. Folytatás. És ma itt az elején átváltunk rá. Így. Most azon vagyok, nem a Bukovácson vagyok. Nem. Most vagyunk a Bukovácson, így van. De nem őt kell kenni elsőnek, erre már rájöttem, mert ennek több a pontja, vagy több a... A gumibotos csávukám az jobban bízik magába, Abranta bajusszát. Úgyhogy ennek belenyomunk egy 18-21-es támadást. Így. Aztán meg egy tervezett támadást is. Neki. Hú, az bemegy gyomorra. Jó. Ez csak 5-öt. De vérzek. A vérzést kell majd elállítanom valahogy. Most támad be. Még kurva anyádat megbaszod. Most megfeküdt. De még mindig vérzek. Nekünk azt a vérzést el kéne, hogy állítsuk. Az a baj, hogy vérzek is, bazd meg.
Életpontok kellenek. És olyan kell, ami semlegesíti a izét. Tervezett K. Szenvedés, 3-4K. Ilyenkor nem kapok vissza izét? Ez ki fog így nyírni. Ez a büdös parasztláda. Most megengedi ezt? Kurva anyádat! Életpont is kell. Az, hogy közben meg sebződök, bazd meg. Muszáj vagyok így megütni. Sok kaptam 19 életpontot, ebből levágódhatott. Rohadjál meg ott, ahol vagy közben meg sebződök is. Az ellenség lehet vonás, amely immunissá teszi őket a különböző dimenziókba. Igen, ennek kell a bukovács. Így van. Átváltunk a bukovácsra. Az a baj, hogy ezt így sem fogom túlélni szerintem. Ez bazd, akkor sebződök állandóan, de már 4-szeres az izém a vérzés. Kurva nyádat. Az, hogy meghalok a sebződésbe. Ó, nehéz, bazd meg! Igen, igen. Pedig én ezeket lenyomom. Oké. Ráadjuk a szenvedést, erre a csálón. Hadd szenvedje. Így van. Aztán ráadjuk a véres vezeklést. Így. Erre is rátesszük. Így van. Így van, így ők is sebződnek, én viszont meg vagyok baszva. Ennek beverünk egyet, de úgy, hogy közben szerezzünk vissza életpontokat. Ez a baj, hogy közbe támad, bazd meg. Ez a baj,
Vérzek is, meg minden. Azokat nekem semlegesíteni kell, mindenféleképpen. Jó. Olyan kéne nekem, hogy tudok semlegesíteni. Eltávolít minden negatív állapotot, na ez kell nekem. Ne vérezzek már itt orba szájba, bazd meg, mert akkor csak szopom a faszt. Így van. Adunk neki. Egy kemény támadást. Így van. Amiből életet fogunk visszaszerezni. Kezdem már kapizsgálni ezt a dolgot, de megint vérzek. Ez a geci karddal úgy megvág, hogy mindig vérzek, bazd meg. És visszaszereztünk 11 életerőt. Majd ezzel ellen is csinálnunk kell egy olyat, hogy megszüntetjük. Oké. Megszüntetjük magunkról. Eltávolít minden negatív állapotot magamról, így van, ezt azt kell. Ha már megint vérzek, bazd meg minden. Most tiszta lappal vagyok, és most kéne bevinni neki egy kemény támadást, meg egy olyan támadást, ami majd visszaszerz az életpontjaimat. A magnummal rálőttem egy olyat, hogy ez az, és így megmarad az életem, látjátok már, most 34 van, még egy lövést is kibírtam, amit ő megint vérzek a kurva anyádba. Rá fogunk tenni egy régi sebet, hogy ő is sebződjön minden körben, ne csak én basszam meg az anyádat. Meg visszaszerezzük az életünket. Most szakződött is 3-at. És még meg is fogom. Még mindig nem tudom kinyírni. Kell ez a támadást eresztünk felé. Ez most csak 4 élet előre sikeredett. És így megfeküdt a rohadék. Ez az. És most el is fogtak. Igen, bátya, kinyírtam őket. Yes. Taktikázni kell. Vesztette. Elvették tőlem a revolverem, meg a faszom tudja mi. Viktor. Viktor. One of those Shulskis? Yes. My condolences. Now, Hát ez tisztán úgy néz ki, mint Lenin jó ember. A köcsög rendőrök. Orosz rendőrök. Terrorizálják szegény lengyel what you népet. pissing in the bucket for, asshole? Where else am I supposed to? Brown in the bucket, whiz on the wall. You better remember that too. That bucket's gonna last you guys till tomorrow. Vödörbe szarni kell. Can I use the phone? Telefonálni szeretnénk, de nem igazán akarnak velünk itt kooperálni. Le kéne, hogy üljek, ezt itt elolvasom. Forradalmi szórólapok, igen, ezeket már olvasgattam. Mindjárt szintet is lépek, itt addig olvasgatok a dutyiba. Addig olvasgatok itt a börtönben, le fog érettségizni. We got away from the station, so theoretically, we achieved our goal. You're not losing your sense of humor. I guess this isn't your first time in a place like this, is it? Vagy voltam a börtönben. It got demolished 5 years ago. Oui. What about you?
You seem to know your way around this setting. You been here often? I'll take that as a compliment. And sure, sometimes, if the cause demands it. What cause? Let's say I know certain folks who'd find poles like you useful. Dealers in stolen Dutch pomade? Donut connoisseurs. They met at Burke Rotblitz's cafe. Ő is szokott itt időzni a I don't want to börtönbe. jinx it, but do you spend time there too? If I'm not there, no one will want to talk to you. And don't worry, I don't usually hang out long in places like this. Jönnek a csajért szerintem. Shulsky! I see you won't be hanging out here long either. Úgy látom, mi se fogunk itt sokáig tartózkodni. Egy másik találkozó. A rettenetlen Vanda, pisztoly, golyók, csempésztési találkozó javasolt Berk Rotpiznál. Shulsky, this yours? Ez a magáé? That's right. Then Így take van. it and get out of here. Akkor fogd és tűnj innen. Megkérdezem, Can I milyen... ask why the sudden change of plans? Anyone I should thank? If he wants to, he'll tell you himself. Majd ő maga elmondja, hogy ki segített rajta. Köszi, haver! Úgyhogy fogjuk a cócmokunkat és megyünk a faszba. Itt elolvasok még valamit, és akkor szerintem szintet is lépek. Itt a saját aktám, basszam meg! Szintet léptünk. És akkor már itten be is tudom húzni izét. Hoppá, ide. Vagy ő már nekem megvan? Vagy most ezt nem értem, hogy van. Ezt sem nagyon értem. Őt nem kell itt baszoktatnom tovább? Nem használtuk el ezért. A Bukovácsra hiába nyomom. Bukovácsot azt nem tudom tovább húzni. Ő már akkor az enyém. Itt utána tudok. Szenvedés 5. Megkapja a kár 3-4 minden kör végén max 4-szer. Ez itt alul mi? Dimenziós erő szó, ha ez a fejlesztő... mentális védelem elveszti a fókuszt, a helyet, hogy kár 4,1 arányban. Szerencse, hát az ellenesség akciónak lassítására. Ez jó lenne, az már 60%, az már elég jó. Oda már nem tudunk fejlődni. Ezt meg miért nem tudom kijelölni, ezt itt nem tudom ezzel mit lehet csinálni, bazd meg. De szép vagy, jó, rágja meg papó. Papónak a szörnye. Ja, Istenem, Istenem, most itt is, hogy mit lehet csinálni, megszerzett hibák. Hát egy hibám van. Hogy itt lehetne szétosztani, bazd meg a izéket. Ezeket meg kell csinálnom a harc előtt. Hogy tudja a faszom. Na mindegy, hova kell mennünk, azt mondja erre. Itt is van valami. Széles körben elismert polgár. Jó. Egészen erre fel az ajtóhoz. Kiengednek. A börtönből, a börtön ablakába soha nem süt be, a nem süt. Van egy képességi pontom, amit nem tudom mi a faszra. Hát én ráadom erre a fókuszra, hogy a szerencsére bazd meg. Szerencse velünk van, szerencse lovagjai leszünk.
Jó. Erre kell mennünk. Ó, nagy városrészek vannak itt, apám. Nem semmi. Egy hirdető oszlop. Mennem kéne a temetőbe. Akkor itt tudunk menni? Aha. Én megnyomom, akkor egyból oda tudunk utazni a temetőbe. Nagyon jó. De ez villamos megálló, bazd meg. De kár, megnéztem volna egy korabeli villamost. Amúgy, mint a régi 4-es 6-os, vagy nem tudom, ott már új villamos jár-e. Ez a 4-es 6-os még a régi, meg a Móricz Zsigmond körtéren is szerintem még a régiek járnak. Gondolom. Na. Akkor hol vagyunk? Azt mondja. Erre kell menni. Oké. Okay. Oké. Okay. Hopp, egy íromány. Falfirka. Ez ilyen halotti papírocska. Ez ki, faszom. Hát ez is a temetéssel kapcsolatos dolgok. Akkor itt a temető. Egy gyászjelentés. Itt is van egy sír. Nyugodj békében, Mária Visznoszka, lengyel színpadi művésznő. Ő egy híres művésznő volt. Nekünk viszont erre vezet az utunk. Na. Itt is tovább kell, hogy menjünk. Ide be kell, hogy menjünk. De mindjárt be fogunk menni oda, csak tartok egy kis szünetet, és mindjárt jövök vissza. Úgyhogy mindjárt folytatom. If you ignite me's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me. And he gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling this war. Never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more, freedom from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped. You'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Adrenaline pressure, it's stormy weather, lightning, thunder, pouring weather. Yo, I'm a go-getter, try to do it like me, but I do it better. I got a mind that's clever, the beast inside is competitive as ever. I'm conscious, my subconscious, an accomplice to me. I promise the darkness, I can honest believe. But don't cross me, I might lose control of the lost beast. He's locked away inside with the key control by fight or flight. And this world ain't right,
right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Inside of me, you better watch out if your enemy's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me. And he gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling this war, never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more freedom from the source. They don't really understand until they feel the force apart. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Pressure, it's stormy weather, lightning, thunder, pouring weather. Yo, I'm a go-getter, try to do it like me, but I do it better. I got a mind that's clever, the beast inside is competitive as ever. I'm conscious, my subconscious, an accomplice to me. I promise the darkness, I can honest believe. But don't cross me, I might lose control of the lost beast. He's locked away inside with the key control by fight or flight. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Na szóval már itt is vagyok, és ott tartottunk, hogy belépünk a játékba, elsőnek is. Aztán nyomunk egy folytatást, hogy valaki kihozott a rendőrök utáni csatapaté után. Igazából nem tudjuk, hogy a fasz hozott ki. Kinek kell ezt megköszönni. És ugye eljöttünk a fater temetésére, és egyúttal ez ki a fasz. I think I ought to arrest you, Thaumaturge. Ez le akar engem tartóztatni. Miért I akarsz? haven't done anything, officer. What's the problem? I barely recognize you either. You still haven't figured out who I am? Don't be surprised. The last time we saw one another was 20 kilos ago. 20 kilóval ezelőtt láttuk egymást, akkor el van hízva csávó. Warren bácsi. The guy's probably all alone back there. Among Ez nekem those rokonom. vultures circling Stasio. I'm sure she'll be glad to see you. Go on. We'll talk later. Az öreg rokonom. Csak beijesztett.
Elég hülye vicceid van, öreg. Sister? Victor, Na itt a nővére. Akkor ő hozott ki. I'm so glad you came. I wasn't sure if my telegram had reached you. I'm glad too. How are you holding up? All this caught me off guard, but Jön a Bori. for now I don't have time to think things through calmly. Look at yourself. What happened? Sziszen a sörbátja, nem sziszen? Vagy mi lesz még ma este? Semmi? Ja, Böri! Meg Borit értettem. Ám baj, jó az. A bor is jó, meg a sör is jó. Mindegy ez. Váltsunk témát, kérdezd meg, hogy az anyád tud-e az apád haláláról. Na, ezt megkérdezzük, ez egy fontos. Írta anyának? Yes, but what can you expect? You know what Nadia is like. It was never Anyánk her nem jön el apánk style to show temetésére. for family events like this. It's getting late, and we've still got the reading of Papa's will ahead of us at home. Végrendelet is lesz. Two alone. I suppose you've got your own matters to clear up. El kell búcsúzni a aputól. Let's get this over with. Az öreg el lett hamvasztva, úgy látom, egy urna van ott. So, it was me who got it right in the end. Back then, on the train platform, was the last time we saw one another. 15 years ago. Vonatperonon találkoztunk vele 15 éve ezelőtt utoljára. Farewell, father. Isten veled, fater. Am I intruding? Ez egy férfi. Nem zavarsz, azt tudom, a faszon vagy. Mit akarsz? What do you want? Well, what do people come to funerals for? I came to pay my respects to the dead. Stanislav and I were Larója acquainted. tiszteltő, Stanislav és You might say és én ismertük egymást, mutatni mindent tudtam az apjáról. Viktor Szulszki Mr. úr, Victor ugye? Szulszki, isn't it? Your absence from Warsaw has happily come to an end, I hope. Még nem We haven't döntöttem, had bazd time meg. to think about it. I understand. I hope you'll find some reason to stay here a little Jól longer. össze van égve a csávónak a feje, vagy mi Again. lett vele. My condolences. Itt mindenki a sebb helyes, bazd meg, mindenkit I didn't catch your name. megtizedeltek az oroszok. My name's Konechkin. Ivan Konecski. Goodbye. Na, ezt azt elég lesz, Konechkin. Konnektor, az jó van. My name is Konnektor. Such interesting friends you had. Na, milyen érdekes barátaid voltak? Valami érzékelek, valami zavart érzek az erőben. I guess I'm more tired than I thought. Az a kettő megvan. Akkor faszabatja. Na. Menj a családi házadba. Sród... Mi? Sród Mies Cibe. Ezek a nevek te. Északi részén. Sród Miscsi. Sród Miscsi. Sród Miscsi. Na. Mutasd, hogy merre megyek Sród Miscsibe. Hopp, itt nem látok akkora nagy bozótos van. Hopp, itt van valami. Ezt elolvassuk. Itt nyugszik Kamil, kedves barátunk. Jó. Kapunk tapasztalatot, mikor gyűjtjük az infót befelé, akkor mindig kapunk tapasztalatot. Vajon nem tudunk még itt valami tapasztalatot összeszedni? De bazd meg, hogy meg van csinálva ez a temetés, beszarás. Főleg, hogy esik az eső, itt van hangulat. Itt több tapasztalatot nem tudok szerezni. Itt mint hogyha... Jaj, nem csak a kereszten megvillant az izé. We can go. The hardest thing was getting rid of the urn.
The scattering I could handle. You can play the clown, but I know how much this has cost you. I'm glad you went. Ez a csaj a bőriből. Love at a funeral. Eros postmortem. Is it suitable for a young lady in mourning to fraternize with bachelors? Konstancja Szabłowska, the Warsaw Courier. Could I ask for a brief comment? Hyena. Thank you. And you, sir? Közelbe kell avatkoznod, ne okozzon neki problémát. Köszönöm én is. Kergess el a hiénát. Elkergetem a hiénát. Otherwise, I'll overlook your womanhood and make sure you can never pronounce a single syllable correctly again. Jó, van, kiverem a fogadat, picsa. Meg hogy ezt megtörténjen. És kiengedni. Egyszer majd a sajtó levesz a nyakáról az orosz csizmát, bíró úr. Attól tartok egyik élni meg ezt a napot, kedvesen. Elhajtottuk az újságírónőt. I'm sure my Petya is already waiting for us at home. I'd love to see my cousin. Are you coming with us? Elmenjünk a faszomba. Get in. I'm sure the lawyer is already waiting for us. Mennünk kell haza, mert felolvassák a végrendeletet, gondolom. Vagy valami ilyesmi. Na. A faternak ekkora háza volt, basszus. Van pénz, azért figyeljünk már oda. Menjetek előre ti, kapjátok ki az első pofont. Nekem kell menni. Nincs mese. Miss, your guests have arrived. The lawyer's upstairs too, waiting. But try for jittery. Az ügyvéd ideges. Wonder if the tea I made him was too strong. Thank you, Grażyna dear. Let the guests wait. First I want to take care of the will. A végrendet meghallgatjuk. And join you all upstairs. Megnedvesít az öreg a fütyűrejét, és nem csatlakozik. Makes it upstairs sober. And I'll suggest you don't dawdle either. Master Victor, Viktor mester, te jó ég, a fél arcodat eltakartad, de rögtön láttam, hogy te vagy az. Pont úgy nézek ki, mint apád fiatalon, teljesen kiköpött mása. Completely his spitting image. Should I make you some cocoa, master? It would warm you up a little. Nekem egy jó pálinkát hozzá, anyja. Na, fáradjál. No need to fuss, Grażynka. I'm used to worse chills than this. It's lovely to see you again. But that's enough jabber for now. I've got the guests and the cocoa, and I've got to whip up some food for you all later. We'll talk soon. Na szóval. Ó, itt a nagy halotti torember. Oda figyeljünk azért. Legfrissebb hívek a zavargások. A zavargások vannak a városban. Ezt megint szintet léptem, addig olvasgattam itt. Fel kell mennünk az emeletre. Megvizsgáljuk ezt a szobrot. Sirin melszobra, és madárszerű vonásai vagy nyugtalanító szépséget hordoznak. Jó, rendben. Na nézzük meg, hogy mit tudunk itt szétosztogatni. Még magunknak. Hatalmas elme. Ez mit csinál itt? Agónia, a képesség ráadásul egy véletlenszerű ellenségre megy. És ez itt felül. De ez a joystick, basszam meg! Na. Akció, reakció, fertőzés, kár. Utána milyen? Nézd meg, tehát nem tudom oda vinni. Ez mi? Adrenalin löket. Növel az okozott sebzést 50%-kal. Fú, bazd meg, az fontos. Így van. Majd megyünk oda.
Na, erre menjünk akkor. Itt. Ide is be tudunk menni? Be. Démonum. Elolvastam egy olyan könyvet, ami a démonokkal kapcsolatos. Üzenet, kedves gyermekem, stop, nagy fájdalommal értesültem, Stanislav haláláról. Sajnos nem tudunk részt venni a temetési szertartáson, hát. Ha már apának a temetésre nem tudsz eljönni, akkor ott elég nagy a baj. Elég jól érzem magam. Az én levelem volt. Az meg ebben a szobában mindjárt kihúzok egy akciópontot megint. Nem semmi. Ja, itt tudunk bemenni. Faszom. Benézzünk a szekrénybe. Ó, itt van öltöny. Hogy nézzünk ki? Nagyon jó. Folytatás. Mellények. Van ilyen mellényem, meg olyan mellényem. Teszünk fel egy ilyet. Jaj, nem. Egy ilyen... Egy szebb nadrágot. Így van. Meg egy piros kabátot. Úgy nézzünk ki, mint Frankenstein. Így van. Átöltözni és távozni. Okay. Oho, még van egy íróasztal is. Komoly fotó. Oké. Házunkba szét kell nézni, gyerekek, majd még találtunk ruhát magunkra, meg minden a lófaszt. Ugye itt már voltunk bent. Itt is voltunk bent. És akkor ide kellett jönni. I am ready, Mr. Shulsky. I only need all of you to be present. Can we start reading your father's will? Na, elkezdik felolvasni a Fater végrendeletét, a vénkecske, egyetértek. Yes, let his will be done. Again. Let's begin if everyone is ready. Would you please take a seat? Ladies and gentlemen, by the power of my office vested in me by the grace of His Imperial Majesty, the Emperor of all Russia, I hereby testify... Szokásos Je közjegyző suis duha. désolé. I just needed to quench my thirst. Alone, unfortunately. I didn't manage to. Please don't pay them any mind. Mr. Shulsky's last will and testament were prepared several years ago in the presence of Zaslav Fedorov, Esquire, that is myself. My last will and testament recorded in the year of our Lord 1888. In the name of the Holy Trinity. Amen. Térjél a lényegre, bazd meg, már most azt mondom Excuse neki. me, but could we get to the details? Victor. I think we all want to address more temporal matters, don't we? In theory... Would you be so kind? Of course. Here we are. All movables and immovables relating to the family enterprise I entrust to the care and administration of my daughter. I do not prescribe a method of administering them. I merely offer her one piece of advice. To my brother-in-law and Alexander Voronin, Alexander I wish Voroninnak to következőket leave the kívánom following. hagyni. My Egy collection üveg of sör. muskets and two revolvers Muskét a dating to gyűjtemény. the Revolver. uprising Első in találkozásunk memory of emlékére. our first meeting. Stasio, I will have plenty to do in my retirement. Enjoy your retirement.
I would also Nem like to köcsögösködök. come to the aid of my only son, Viktor Shulsky, by entrusting him with the use of my personal black grimoire. Mi az a In the grimoire? hope that he will Jó, egy be könyv? able to make good use of it. This is my last will and testament. Carry it out solemnly, though you may have found it burdensome. However, this last bequest poses a certain problem. Yes, it certainly does. And what is that, may I ask? I am not in possession of this grimoire. The late Mr. Shulsky used it up until his death, yet no one left it with me after his passing. Meaning it's disappeared? Eltűnt a könyvecske. Did father Ott have van a his kezébe az grimoire on him öregnek. at the time of his death? It was only because of the grimoire that we could identify him at all. What actually happened? How did he die? A building collapsed on top of him. Rámott egy épület az I öregre. don't know any other way of putting it. Nem tudja másképp megfogalmazni. Where did it happen? Where was this building? Hol volt ez az épület? The southern part of Shudmishti, not far from Slódmesé the déli police részére station. nem messze a rendőröstől, egyébként nem lehet eltéveszteni. Of all the possibilities, this was the death that fate prepared for him. Hát még ő sem érdemelte meg ezt. more pleasant end for him myself. I doubt even he deserved such a horrible death. Those might be the kindest words you've ever said on the subject of a father. How typical Valami, of mint the amilyen sort faterra of nem lettünk person volna jóban úgy. to keep a portrait in his study of a family that was only a family on canvas. Not long after the painting was done, he got divorced, ruined in Egyptus, and kicked out his son. Akkor kirúgott minket, There the tönkretette portrait a családot. hangs as if family meant anything at all. I don't know what exactly happened with Aboritse, but I know that Papa felt guilty. You don't want to forgive him even now that he's gone? The dead need no forgiving. And as for forgetting, I don't know how. It's just a shame about the grimoire. What do you intend to do? Hát nézzük a Where are dolgait. father's things at the moment? You're standing at the very center of his kingdom. Not everything has been sorted through yet, but you go right ahead. And the store? I should check that too. I've started stock taking there to distract myself, and I don't want you to go in there before I've finished. As you wish. I think we have to look for the answer in the place where it happened. With your sight, you can make out more in those ruins than I, or Uncle, or Detective could. This is a good lead, but is it the only one? Érezzünk az Father öregre evidently valamit. knew a certain Ivan Konyechkin. Have you heard anything about him? Konyechkin? No, doesn't Olyan ring ki a ott bell. volt ott a ravatalozóba. All sorts of people came to Papa's store. That doesn't mean every one of them might know something about the grimoire. That's true. You've got your work cut out for you. Now at least I can see how little I know. Maybe these scraps of information will lead me somewhere. Well, now that we know what's got to be figured out, forgive me, my darlings. I'm going to give my old bones a rest. Az öreg az lefekszik. I'll see you out. Én meg megyek nyomozok a faternak Goodbye, a Uncle. fekete könyve And, után. Ligia, I'm sorry it happened this way. Ez van. That I wasn't close by. The most important thing is you're here now. Eléggé fura egy családom van, meg kell hagyni.
Na. How do you find Nem our akartam. old stomping ground? Yes, I'm not too fond Végre of this beszél. place either. This is where I had my last conversation with my father, just before I left. If you can call it a conversation. Can you see my dreams? Nightmares, actually. Ever since I decided to come back, I keep reliving the same memory. The loan shark incident. I've been seeing his death more and more lately. I wonder if his shop is still there. Perhaps we should go there and check. Így van, elmegyünk oda. Tudj meg tudja apja haldoklásának pillanatáról. Azért itt vizsgálódunk. Jó, ott a családi kép. Itt van valami. Rituális maszk. Még mindig lesz valami. Bőrönt. Nagyon jó. Itt is lesz valami. Az emberi szív többet ér, mint az anyagi világ minden gazdagsága. Ez igaz, és ez így is van. Léptünk egy szintet. A könyvünk. És akkor be tudjuk neki adni ezt is, adrenalin. Ezt fejlesszük. Így van. Nem tudom irányítani. Egyszer nem tudok irányítani. Tettek. Ez a tett. Ezeket is kell húznom. Most ezt a kettőt fogjuk húzni. El kell hagynunk szerintem. Menjünk le. Itt is van valami. Csöng a telefon. Hello? I talk here? Do you hear me now? Victor? Victor, are you there? hív. Grigori? Yes. Victor, where are you? On the other end of the line, at home, where the telephone rang. Incredible. Something happened? To me? No. I am telecommunicating with you to say I found lodgings here in Warsaw. If you need me, I'm by the cemetery. What number is it? Yes. 7 Povaskowska Street. Number 7 by cemetery. Povaskowska 7-es. I'm glad. It's good to hear your voice. It's good to hear you as well. Goodbye. I want to end now. What do I... like this? Wonderful device. Remarkable. Hello? Oh, and now? Rasputinnak fura a telefon. Ugye abban az időben még nem ez nagy kiváltság volt, akinek telefonja volt. Na menjünk innen a faszomba akkor. Nekem még itt is mutatom úgy valamit, itt még valamit bennem csináltam meg. Csak visszamegyek. Meg még a pincébe se lehet jönni. Az édesanyám arcképe.
Itt van Liga. Itt nem Have you beszéltem found vele. anything yet about the grimoire? Is there any way I can help? In Father's study, I found a trace of a woman that I couldn't identify. Probably Svetlana Rumyantseva. Who is she? And what did Father have to do with her? Svetlana is a Russian aristocrat who travels with the Romanovs' court. I can only tell you she was a customer of Father's. Svetlanát baszogatta az apám. If you don't want to say, then don't. Where can I find her? When she's in town, she stays at the Imperial Hotel. Imperial Hotelben lakik, ahol a faszomból máshol laknak. Not so fast. To get in, you're going to need me and my connections. Svetlana is famous for her soirees where she hosts the crème de la crème of Warsaw. What's a soiree? How long did you say you lived with Mother in Paris? Just a party, if you like. Do you know what that is? Very funny. We could go together. How about you track down some evening clothes and I'll sort out the invitation. And I won't take no for an answer. Sadly, you never give me a chance. Unfortunately, everything in my wardrobe is antediluvian. I need a tailor. There's a shop at 11 Pruzhna Street that's fairly decent and quick. We also have barbers in Warsaw in case you want to do something about whatever you have growing on your head and your face. A tennek az azon, mert elküldött a húgunk izéhez, fodrászhoz, meg mindenben úgy nézünk ki, mint egy ázott csirke. Az meg akkor egy házból lakok, rendesen villából lakok, köcsém. Aha. Akkor csöves az utcán. Ez már egyszer biztos. Itt vagyunk a Szabónál. Hello, jó napot kívánok! És itt megint át tudunk költözni, tehát én már egyszer átöltöztem, úgyhogy én így jó vagyok. Excuse me. Damn it. I forgot to turn the key. Sorry, what? You tell me. What is it? I need some evening wear, quick. Good proportions. Thank you. Alterations won't take long. Your name and address, sir? Viktor Shulsky, 9 Green Square. I'll send a messenger when I'm done. And Mr. Shulsky, if you'll allow me a moment of candor, as it often seems no one dares to address you with it. Sorry, what? Go and find yourself a barber in Pavonsky. You look like a troglodyte. Ez is bazd meg a izéhez Go to my business. I won't bother you. All right. Ez is a fodrászhoz. És a borbaihoz küld. Menjünk, nyilatkozzunk meg a faszomba. Azt mondja, hogy menjek valahova.
itt vagyok. Akkor itt kellene a borbén? Vagy most? Látok, az se kell egy borbéhoz. Az meg ezt mutatja. Menj oda akkor. Nem értem, akkor itt lesz egy borbély? Ez megint megfőtt ez a játék szerintem. Az anyját megpasztalsz, az így kilépked. Ez megfőtt. Na mindegy, srácok, ez már ennyi volt, de szerintem ez a játék nem fog játszani, hogy minden lépten nyomon is kilépked itt nekem. Mert ez így nem jó. Főleg streamelés szempontjából, na mindegy, de ha tetszik, amit csinálok, akkor kövessetek be a YouTube-on, vagyis iratkozzatok fel. Ha már feliratkoztatok, akkor nyomjátok meg a kis csengőt, vagy a harangot, és akkor ha új videót töltök fel, akkor, vagy streamelek, akkor egyből kaptok róla értesítést. A Facebookon is be tudtok jelölni ismerősnek. Inaktív vagyok néven, ott is megtaláltok. A tetszik gombot pedig ne felejtsétek el nyomkodni. Nyomkodni kell a tetszik gombot bátran és gyorsan, többször is. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Kellemes estét továbbra mindenkinek, meg a kellemes hétvégét, úgyhogy szevasztok, csá! És még kicsit tudok lépni, hogy verjek a kenyérbe.